Azért kérdeztem, nem létezik. Többször nem jövünk ide. Nincs ki, mert bors, és szódal is. Milyen kocsma az nincs. Ez nem kocsma. Elitebb helyeken is van szóda egyébként. Zsóka, itt szerintem ide fér a zsóka mellé. Hozom a cuccot. Jó, fogok kérni. Tényleg elfelakasztunk, hogy mégis csak nem hagyjuk ki. A Zsóka, mit iszom? Ma mesélj gyorsan. Mentes vizet. Ezt mind? Még vízből is a mentesen. Ennyire belehúzom ma este? Én nem. Jó. Mert hogy mivel jöttél? Vonattal, hogy késett a vonat. De mi az akadálya, hogy így jár? Mert mit isztok? Hát mindent, ami van. Rendeltünk egy üvegbort, rozét. Rozéból. Jó lesz a rozéból? Vagy sör, vagy pálinka. Zsóka, légy szíves rozéból bemutatkozni, még egy mert majd pohár. azok is fogják látni, akik nem tudtak eljönni. És nem Pintér Erzsébet vagyok, de polgárné. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, és akkor... Nekem honor. Nagy Ildi mindenkit üdvözöl, és sajnálja, hogy nem tud eljönni, mert éppen nem ér rá. Kicsoda? Nagy Ildikó. Ja, hát. Meg a Krisztina. Nagy Ildikó. Igen. Milyen Krisztina volt? Először Horváth Kriszti, aztán Kapitány Krisztina lett. Igen. Vagy az ismét? Egyik van még Csabával? Nem, Nem? nem. Elváltak, meg férhez ment még egyszer. Csak most lenn vannak a tanyán, ami nem tudom hol van. Annyira nem lehet messzebb az országba, ha mondjuk Marcaliból is ide lehetett jönni. Ki tudnál felsorolni a teljes osztálylétszámot? Vagy az Hát, ha névsort? megpróbálom, tegnap este a Névsort. Facebookon azt blogaráztam. Brajer, Igen. Kész. nem, ki volt még? Volt egy bébest is, csak azon gondolkodom. Persze. Férjem. Most aztán Bár, Ja, erre? Gyere Zsuzsa, és akkor a Gyula is hadd jöjjön ide. Gyere Gyula. figyelj, írd föl a névsort, Igen. Igen, jelenléti éve. egy jelenléti éve. Most én kaptam a lábam közé. Igen. Én nem találtam otthon semmit, ami van. Emlékeztem, Én meg nem is kerestem. Én kerestem. Emlékeztem, hogy van egy ilyen papír dobozom, amiben rá volt írva KMF. Na mondom, megnézem, tudom, hogy van, hogy mik vannak benne. Hát egy-két tankönyv volt, hát mondom, tankönyvet csak nem hozott. Nagyon jól tettél. És aztán volt még egy doboz, amire azt gondoltam, hogy talán abba is lesz valami, de abba meg a diplomamunkám, meg amikor Nekem meg sincs a diplomám. Nekem sincs meg. Én pedig kettőt kellett csinálni. Egy szerintem, vagy legalábbis aki hármat Elkérték. csinált, kettőt beadtál. Igen. Abba biztos lehetsz. Ha hármat csináltattál, akkor van otthon. Nekem de, van, nem minek. de súlyosabb, mert nekem Nekem az meg idegem kellett, nincs. képzeljétek el, és most Elképzelem. fel kellett jöjjek fél évvel ezelőtt a KMF-re, és le kellett fénymásoljam az ittenit. Igen, mondom, mert beadtunk minden. Van a könyvtárban bent igen, van. én céggel voltam szerződéses, tudjátok, és le kellett, Vissza oda kellett adni. Plágium botrányban nem, de akik tanítanak, azoknak követelik a diplomákat, igen. Most meg aztán meg főleg most, hogy új Csináltad a eljárás. portfólió. Igen, portfólió. Portfólió. És mi az, hogy Ausztria? Az van ki, vagy Ausztria, vagy csak az ilyen... Én nekem? Igen, meg lettem tévesztve. Nekem, Én meg is nekem lettem sokáig is tévesztve. az volt, hogy Svédország. Tehát Tényleg? itt valamit, igen, Azért valamit írtam rád, mert egyszer mi írtunk egymást, mindenre főleg te írtál arra. Tudtál? Viszont ezáltal, hogy azt láttam, hogy Ausztria, Bécs, és akkor mondom, hogy ha már megint milyen messzire kerültél, vagy így indítottam. Fogalmam nincs, hogy került oda, majd meg fogom én is hírbe nézni. hoztalak. Tényleg? Csak hittem, hogy még távolabb kerül. kerül. Ja, írtam is, hogy még távolabb kerültél, mert ugye tudtam Székesfehérvár, és akkor mondom, még távolabb. Hát már hova mész? Igen. Nem, végül is. Én maradtam Kecskemét. Kecskeméten. Én Ezért nem oda jöttem Facebookozom. férjhez, és akkor Kecskemét. Én abszolút nem. Az a mi virágunk is. Persze, add ide. Mert nem látok harcokat. Világos. Jó, csak itt ne hagyjam. Ez az? Kérdeztem a férjemet, köszönöm. belépett, vagy csinálta az oldalt 3 éve, vagy nem tudom mikor körülbelül, mondom, mi a jelszó, hogy azóta én nem is foglalkoztam. Figyeljetek, e-mail címet, telefonszámot, Minden. mindenfajta Igen, lehetőséget, és akkor ezt majd megcsináljuk, aztán beszkennelve van, mindenkinek el lesz küldve, vagy Jaj, de jó. Persze. Az úgy jó lesz. És akkor majd, amit még tudtok, azt is, tehát akkor a Akiről? Nagy Ildét, meg a Kriszti. Krisztályét, igen, tehát hogy akkor azok is legyenek. Merre van? Igaz, hogy majd itt Majd mindenki elmondja. Mindenki elmondja. 60-ban?
60-ban is Vagy volt. ott is volt. Marcfő volt. 60-ban volt már. De Marcfői volt. De már Az egy dolog, de már 60-ban A Kozmaildi Győri volt. végeztem. Mert ezekon az osztálykirendelásokon, amikor voltunk, akkor mindig úgy volt, el is mentünk hozzájuk, emlékszem. Akkor volt egy másik Ildikó, és Sopronban volt. Igen. Aha. Milyen? Filipidis, fent van a fényben. Milyen? Na, ezeket írogathatod akkor, Tündi, ezeket, amit tudsz, már írhatod. Ja, köszönöm. Tessék, barát. Köszönöm. Édes Martini. Ezt eltesszük. Ja, tiéd? Vagy éveid? Nyilván én. Köszönöm. És én tudom, hogy még kerültem itt bajba, mert tudtam, hogy 2 fiú volt, és akkor ki a harmadik? Tudtam, hogy De egy időben volt még az Erdő, kirekedtem, köszönöm szépen. Virágerdő. Volt nekünk virágerdő. Nem volt magas. A virágerdővel mi lett? Tudtok róla valami? Hát ő elsőben valami. elsőben volt, de ő akkor ott. Jó, de hát ő Meg az nagyon, Ingrid maradt. nagyon érdekes életmódot élt már akkor Nem, is, de ugye? találkoztam az Ernővel azóta. Tényleg? Biztos megismertem. Szeretem parizni is. Majd én is csak maradtam. Hát akkor éppen nem csinált semmit. Egyébként ide járt utána a főiskolára, a könnyéparira. Egy másik szakot elvégzett. Igen? Igen. Na, Sikerült neki? Igen. Tehát amikor a gazdasági szakmérnökig csináltam itt a könnyéparin, akkor szoktam Ernővel találkozni. ó, gratulálunk, Misi. Nem tudtuk, hogy gazdaságit is végeztél. Van, aki azért fejlődik. Hát igen. Hozzám képest például. Nem a többiek mit mondhatnak el maguk. Meg szeretnélek kérni benneteket, hogy röviden mutassátok be életeteket, de hosszan is lehet, elnézést, tehát lehet hosszan is, ki vállalja. Közben az étlapot is azért forgassuk. Forgassuk az Mert a étlapot is. végére érünk, aztán már holnap reggelit szedünk. Akkor egészségünk. Hát és Várjál, először is még ígyunk. nincs mivel. Ja, nincs mivel. Ja, sör. Igen, a sör. Na, akkor viszont Addig a sör. Igen, a bor. Sörre volt? bármit lehet bármire szerintem. Ez csak ilyen hülye szokás, hogy Van egy sofőrötök is, aki vezet. Négyen jött. Már most metróval vagyunk. Ja igen, de hogy a Letettük a Sanyi kocsit, ugye és a- akkor betudjuk. nagyon jó. Én tudom, hogy mi És elsőtet, és lehet, hogy rövid ideig lesz. Itt próbáljuk. nem, hát ez Én is egy, lehet, hogy egy mi biztos nem, de egész Na biztos. jó, mert itt Ha én már itt, köszönjük, ha én már itt vagyok az Jaj, autót, köszönjük az nem szépen. szépen. Akkor ki? Még a zsókra is De én csak egy olyan kevesebbet Vagy beosztod. Ne, Nem kapsz, még egyszer beosztod. Köszönöm. Köszönöm. Még Berkesnél is. nagyon jó a fűzőr. Most mostam meg. Nem, az a rövidség, 20 éven fiatal. De ilyen volt Nagyon, nagyon. Nagyon jó. rövid Jó. volt. Most már egyre rövidebb. És nem láttam. Nyáron hát még rövidebb szokott lenni. Jaj, megjött a sör, Erika, hogy az egészséggel? Tié még? Igen, Pedig tié. nagyon hosszú volt már. Jól Na színel. akkor Most van az friss mindenkinek, festés, úgyhogy azért most Van, Akkor valami. most meg így befogja a szőtét a vörös. akkor Meg a három szín. Akkor Na hát akkor Isten hozott. Isten hozott mindenkit. Számoltátok az éveket? Nem, Tegnap vagy 31 éve? 82-höz képest viszonylag egyszerű. Igen, Igen, 31. de igen, de anyunak meséltem, hogy jövök, és akkor, hogy hány éves találkozótok lesz? Mondom, most nem tudom, várják. Most azért tudom. De nem lettél gazdasági mérnök, ezt levonom ebből a De az lett, az. Az, hogy most... Igen. Pedagógus. Úgy néz ki. egészséget. Egészségetekre, ó. Ez finom. Na te mit iszol? Te melyik? Gyulával úgy váltunk, amikor Valami 31 éves. finomat. Azt jó, meg Ami akkor nekünk túl keressük egymást. kemény. Barack, Most találkoztunk először. A húga fent volt a Iviven,
de jó 2 évvel korábban megjelöltem, még leveleztünk is, és nem mertem rákérdezni, mi van a Gyulával, mert a Gyula nem volt fent az ivőben, meg a Kati után sem jelentkezett. Nem Amikor mertem rákérdezett, te vagy a... Számítógéptől Én is. úgy szoktam ismerősnél, Ezért. figyelj, te vagy aki oda, meg Utóbbi ennek három. és akkor igen, és akkor visszajelöl. Tehát én rögtön rákérdezek, hogy ki vagy, és akkor... Nem, hát vagy, hogy hogy nem tudtam, hogy a Gyula tesójával levelezünk, csak nem mertem rákérdezni. Én az Évának szegénynek úgy mutat. Nem, hogy valami történt vele, és akkor aki a kellemetlen. főiskolára járt, azt mondja, tudom ki vagy, nem. Nem értem, miért magyarázza. Jaj, de jó. Hát semmi gond. Olyan sűrű nem beszéltünk, mondom, kezdem. De hát azért a nevek megmaradtak, legalábbis nekem, de csak nekem van ilyen jó arc. Na most még teóriám, mindig és nincs itt az a egyébként izé, akkor ha olvasható lett volna, akkor az a ballagás izé, azt elhozhattad volna kinyomtatva. Ezt a ballagási papírt. Nekem is megvan. de nem volt itt nyomtatom, laptopot hoztam. A búcsú bulink az hol volt annak idején? Én nem is 2 évvel emlékszem. ezelőtt van. Én Itt nem is van egy kis emlékszem. utcában volt. tartottuk azt is, ugye? Nem emlékszem rá. Itt volt az Arany János utcai metró. Ott a vadászban? Aha, Igen, valami, igen. igen, nekem is olyan. Igen? Aha, igen. Tudjátok, Nagyon jó memóriád van. tudjátok, kiről nem tudok már több mint 20 éve? Holdanf Sándorné. Pedig abban bízunk, hogy te tudsz róla. Senki? De tudok Én róla. írtam neki egy héttel ezelőtt, válaszolt is, hogy miért ilyen későn írok. Igen, igazán Hát csak van. az a baj, Egy hogy nem héttel volt, ezelőtt. korábban nem volt időm írni, és a múlt héten szombaton vagy vasárnap egy kurva egy leltáron túl voltam, és leültem a számítógép elé, és akinek az e-mail címét ki tudtam valahonnan bogarászni, többek között a Misinek is az Ilivről, és így írtam Holdanfnénak. Aztán válaszolt, de azt nem írta, hogy most jön, vagy nem jön, vagy mi van, hogy van. Lényeg is az, hogy én odaírtad? megírtam neki. Nem írtam, de majd Most nem fogja tudni írni a fejből, majd persze. Ja, jó. Tehát nem írta, hogy akkor most eljön, vagy nem jön, vagy mi van. Jó, És ő hol? Dunaújváros? Dunaújváros, de Nekem leköltözött. megvan a Dunacipőgyáros címe, mert amikor egyszer A Dunacipőgyár. arról van egy kockás Már nincs is papíron, Dunacipőgyár. mindenki fölírta a saját Igen. kézírásával. Dunacipőgyáros, azt megtaláltam. És De akkor, hát az nem hogy sokan nem vagy. válaszolt, ott van, hogy Dunafer szakközépiskola, azt hiszem, de hogy Dunafer az biztos, és hogy szakközépiskola és Holdanf Sándorné igazgató, meg akkor mindenféle cím, telefonszám. 65 évesen még lehet. Hát ez az, mert ő idősebb volt Ugye, ha 10-vel megválasztották, tőlünk. mondjuk 32 éves volt, amikor kezdtük, arra annyira emlékszem, Igen. és már akkor volt 12 éves lánya. Így van. Tehát ő így 20 van, évesen így van. szült. Ő Dunaújvárosból kiköltözött, még akkor találkoztam vele, építkezett vidéken, nem mondom meg, közvetlenül Dunaújváros mellett valahol, és el is mentem egyszer, vagyis hát útba esett, mert Balatonra mentünk, és akkor bementünk hozzá, és gyönyörű, többszintes palotát épített föl az Majd édesanyjával, meg a 15 évesen meg tudja, lányával. mit jelent lépcsőzni, mondjuk. Anyukája is ott élt már akkor, meg a lánya is ott élt, de aztán... Egy lánya volt neki? Egy lánya, igen, de ő még akkor egyedül volt, meg meghalt a férje. Meghalt a férje. Tehát előtte évben halt meg a férje. Ajaj, És maradtak úgy ott. 66 éves. Nem az igen. tudom. Ennyit Én tudok. már milyen öregnek érzem magam ahhoz képest, meg 60 Akkor időnként. nyugdíjasok vagyunk. Igen. Anyáink ilyenkor mentek. Simán. Nem? Ilyenkor. Igen, én mondtam, Hát hogy 55 most évesen. délutánonként És milyen jó, és milyen jó volt az, mert bírták magukat, abszolút fiatalosan. Igen, és még utána Hát tudták élvezni, Igen. inkább így fogalmaznám. Igen. Tudták élvezni még, mert még nem voltak olyan idősek, nem? De most van, aki nem vagyok tisztában, van, aki a szakmában van. Hát, A Berkesnél kívül, aki szegény most zárja a botot. Ja. Tehát ő már mit lassan csinál? itt lesz. Igen, Hát ő áll napi 10 órát a Nagykorzóba, a Barostéren. Úgyhogy ha arra jársz, akkor feltétlenül látogass meg. Hát Jó. ő az egyik pénztár. ő a Györgyi? Gyöngyi. A Gyöngyi? Berkesnél Szabó Gyöngyike. Gyöngyike. Irén. Szabó Gyöngyike Irén. Nyáron voltam ott nála. Igen. Tehát Akkor- ő az, aki Hát úgymond egy kicsit szökköző. még maradt. én. Na, Az hogy? utolsó mohikán. Az utolsó vörös. mohikánok, Valaki igen. azt mondja.
aztán még az utolsókat rúgják a bőrös gyerekek. Miután már hiányszakma a bőrös. Hát tudom, és aztán mi van? Mert azt tudom, hogy Hát most azon, hogy X évvel hiányszakma ezelőtt. bőrműveseket, azokat kitörölték, Igen. mondvá, hogy azok nem kellenek. igen. És most az új bőrdíszműves, az bőrtárgykészítő, bőr kulcstartókészítő, ilyen megnevezések vannak. Kulcstartó, igen, van bőr Biztos az Orbán Viktor találta ki. van bőr hátizsák készítő, meg van. Szét van szedve így. Na, és kerigést tanul a Ne vigyünk bőrdíszműves. Hát politikát, ez egy Az nem baj, az könnyű. Az egy külön válfaj, ez egy jó, dolog, de hogy nem most fogja kulcstartom, vagy megtanulni. hátizsák, Na, így van, vagy bőrtárgykészítő, bőrdíszműves, meg Hát a kesztyűs. bőrdíszmű akkor, Ez, hanem a jó, de 3 év alatt kereszt a 3-at megtanulni. Hát figyelj, mi azért 3 év alatt Tehát tartunk táskát, De ő pénztárcát, ebből kéne, cipőt. hogy megéljen. Na, de akkor végül is létezik Szondát. az oskola. Igen. Mert én Gyulának azt a hittem, hogy híres focicsát. Nem, létezik. Így lett lenullázva, vagy a modelldivat iskolában lett berakva. És akkor igazából, hát most ott van még 50 gyerek. Körülbelül annyi van a 1200-ból. Úgyhogy És durván. akkor te ezért nem leszel lapáton, hanem be vagy építve Hát most én a nagyon be vagyok divatiskolába. építve, én minden vagyok. Tehát most már így bővül a munkakör. Tehát nem tanítasz, vagyis orvoszájba ott vagy. Tehát 8-10 órákkal. Igen. Elméletet is és gyakorlatot is? Hát most már gyakorlatot is, igen. Úgyhogy... Nem akkor látom, ti látjátok. Igazából Nem mindent látom. csinálsz, modellezel, tanítasz, ha van időd, akkor egy kicsit szaladsz anyagért, anyagigényléseket csinálsz, meg Látjátok. keresel árajánlatot. Igen, Szóval igen. mindent. Jó, de hát Hogy azért működni tudj. mégis legalább a közelébe vagy. Hát Ellentétben közelebb. velünk, mert mi aztán Mi messze szeretnél a kerültünk. közelében lenni? Figyelj, én nagyon megszerettem. Igen. Jó, Amennyire csak, én abszolút ruhára akartam menni, ugye, és még az első fél évben is gondolkoztam, sőt, el sem akartam menni, csak a szülők mondták azt, hogy szó se lehet róla, hogy nem kezdem el, és akkor így hagytam magam. Én annyira tulajdonképpen kiszerettem a ruhából. De egyébként Eleve imádom a bőrszagát, tehát én nagyon sajnálom azt, hogy nekem nem úgy hozta az Protekcióval élet, ezt persze. valahogy Még egy pont De tulajdonképpen azt mondom, hogy úgy mondták, nagyjából hogy végén nappali bőr, vagy esti ruha, hát mondtam És, szó nem arról, hogy esti nagyon szép nappali dolgokat bőr. csinálnak. És viszont A fél év után meg bőrművesek, nagyon jó azok kis közösség gyönyörű alakult ki, dolgokat. hogy a Nem kéne egy feminines, megyes trader, ruhások. Most már állítólag csak 20. Nem lehetett? Ezek miatt aztán nem. Milyen dolog? Végülis ez a csoport Ki vagyok hány zár? fővel kezdett annak idején? Hát, ha mi azt tudnánk. 21 Én néhány. ilyen jött-ment vagyok, Hát, mert hogy nagyon sokan jött-mentek. Volt egy Judit. Judit? Igen, meg egy Aranka. A Szászaranga. Százaranka, igen. Ő rajta van az NDK. Igen, az én is onnan. Képekről nagyon sok Igen, mindenki beugrott. visszajön nekem is egyébként. Szászaranga első után Hogyha látom. kiébukott, arra emlékszem, igen, és ismételte, vagy nem, hát ezt már nem tudom. Ez én vagyok. Valaki zúgott. Bocsánatot kérek. Semmi Valaki hív. Ő Még volt, hozzá. meg a Kozma Ildi volt. De aztán nyomvat azért, azt Igen. mindenki kellett. Szia. Ő meg Angliában van. Igen. Nézd már, te honnan tudsz ilyen? Haj, te csodálatos csillagom. Abszolút Tallér Judit, még kevesebbet se jut. Ugyanúgy volt Annak Angliában, idején mint... az Iviben kerestem rá. És akkor megtaláltam, és Elnézést. utána Tehát akkor, a Facebookon is szoktam. Hol vagy? Melyik És részén? neki Vagy is mit csinál? írtam. Igen? Tallér Judit, és ugrik az arca. Tünde is úgy voltam, hogy ő neki Nem egy kell a fekete, nagyon szép csaj volt. Az ajtóját nyom meg jobban. Valami rémlik. Kovács És Zsuzsán. 11-esen? Kovács Zsuzsana, ezt nem tudtam kiolvasni, valamilyen Valamilyen Zsuzsana. gimnáziumból matek Pedig tagozat csak meg kell jobban nyomni az ajtót. Kovács Zsuzsa, mert ő is ott volt az NDK-s Szia! képeken. Majd ne felejts a blitőt beletenni. De te milyen jól nézel ki, mikor így nézel? Igen. A nagy cokjait, úgy nézel. Biztos, hogy személybe sütötted. Jaj, Istenem, most elvesztettelek. A Horváth András egyébként jó Igen. mulatást kíván Igen. nekünk. Mulatni nem tudunk biztos. de- Tekintettel az akkumulátor rövid Ja. Innen megyünk a időtartamára. megfordítod a Legyetek papírt, szívesek, és megnézed, drágáim. hogy szombaton hol van táncolda. Kiolvasod. Menj el a szombatig, és akkor ott már kiderül, hogy hol Drágáim, hol kérlek fogunk ma este benneteket, táncolni. mutassátok be magatokat, mert rövid az akkumulátornak az ideje, és nem sokára Kezdj a beadja. Misi. Kérünk, nincsen. Kivel kezdünk? Misivel. Kezdjük Misivel. Férfi mégis. Igen. Hát Latin. akkor végeztünk, és aztán mi lett? Én Marceliba költöztem akkor,
a Bőrdíszben dolgoztam 12 évet. Egy másfél év gyakorlat után is műszaki vezető, aztán főmérnök voltam, és közben a cég egy részét megvette egy német vállalkozás, és akkor ehhez a német céghez mentem, ott dolgoztam 12 évig, és újabb 12 év után váltottam, mivel a könnyűipar elég nehéz helyzetbe került, így a nehézipar fele kacsingattam, ez 7 éve volt, utána válság következett be ott is, de nem azért, mert én átnyergeltem. Azóta is ennél a cégnél vagyok, szintén német cég, villanymotorokat, keringtető szivattyúkat gyártunk egy 140 fős dolgozói létszámmal, és itt vagyok igazgató. Gratulálok. És akkor hogy... Ja, majd a kérdéseket utána. Utána jó? Jó, szervusz drága. Mutat. Akkor Szakper Rudas Eszter vagyok igen, még mindig, ezt vagy igen. újra. Na, Mi történt vele? mit csináltunk? Igen. Igen, a főiskola után akkor megszületett a lányom, elég rövid idő után, és akkor 1 éves volt a Zsófia, amikor elváltam. 1 percig nem dolgoztam így, hogy főnököm legyen, azóta se. Illetve egyszer megpróbáltam, és 1 napig tartott. Jól viselted. Reggel aláírtam, este felmondtam. Jó. Na, és divattervezőként dolgoztam, ezt csináltam. Hát most már így nem tudom. 36 éves koromig? Hát nem tudom, valahogy így, igen. És akkor utána kezdtem egészséggel foglalkozni. Gyógynövényeket terjesztettem, aztán most ilyen egészséges kávékat, és közben Pránanadiból 7-es fokozatú mester vagyok. Aztán Erik Pörlféle kapcsolatteremtő gyógyítást csinálom, majd adok mindenkinek névjegykártyát. Igen, azt láttam, hogy ilyen ezoterikus dolgokkal. Igen, ezoterikus vagyok kicsit. És elvégeztem egy asztrológiai iskolát, az 5 éves volt, azt is csinálom. Úgyhogy ilyeneket. Hát köszönjük Boszorkány szépen. Köszönjük Azt tudtuk mindig. szépen. Gyertyát öntöttél a francia úton, meg ilyenek. Ja, de mert... És belecsúsztam egy ilyen helyes kis svájci franos hitelbe. Az igen. Építettem egy marha nagy házat, abban laktunk 24 évig, mindegy. És a hülye barátnőm, meg én voltam a legnagyobb hülye, rábeszélt, hogy vegyek föl kölcsön. És azt fú, de jó, be lehet fektetni, na mindegy, a végét mondom, el kellett adni a szép nagy házamat, és most kis tartsálakom. De ez is jó. Sokan belefutottak erre. Igen, igen, igen. Hát mondjuk én 36 milliót buktam, tehát ez azért elég sok. Igen. De De és mi van az zuglóval? a zugló, hát az anyukámné volt, és amikor az anyut, na, hogy is volt, szóval az anyu leesett a lábáról, és végül is én azért építettem akkor a házat, hogy majd akkor az anyu oda költözik, ez így is lett. És akkor eladtuk az zuglót. Igen, eladtuk az zuglót. Hát röviden ennyi. Szüleim mind a ketten orvosi műhiba miatt haltak meg. Anyu kórházát bepereltem, az apuéra már nem volt energiám. Kislány. Nyertél? Nyertem, igen. Nyertem. Verseközúzásba a Sotén bérmérgezést kapott. Bérmérgezést kapott. A Sotén, úgyhogy mindenkinek ajánlom a Sotét. Olyan szemetek, hogy ez nem igaz. Na mindegy. Egy kislányod van akkor. Hát a kislányom 31 éves. Ja, mi tudjuk, igen, mi is már pontosan. És mit csinál? A Zsófi egy olajcégnél dolgozik. Milyen? Olaj. Ez jó. Megkérdezte, hogy mit. Ő perfekt angol, kint élt 5 évig, aztán hál' Istennek hazajött. Köszönjük Röviden szépen. ennyi, azt mondtad, rövid legyen. Igen. Köszönöm szépen. Takásné Tóth Tünde vagyok. 18 évig dolgoztam a debreceni cipőgyárba, aztán a süllyedő hajóról elmenekültem, hála Istennek, és már 13 éve a műanyagiparban dolgozom, Debrecenben nem mondom a cég nevét, mert teljesen mindegy, műanyaggyár, úgy ismeri mindenki. A férjem jó voltából kerültem oda. Egy helyen dolgozunk, de külön cégnél. Hát már sokféle munkakört betöltöttem ott a gyárba. Jelenleg raktári adminisztrátor vagyok, de amit el lehet képzelni, mindent csinálok, úgyhogy és egyre több és egyre szarabb munkákat kell. Két nagyfiam van, az egyik 23 éves, a másik 20 éves, mind a kettő egyetemista.
Köszönjük Röviden ennyi. szépen, köszönjük szépen. Megkérlek, Misi, akkor fordíts már oda, mert Nem ki szeretek fog, kamerázni. ki fog tekeredni a kezem a hogy Gyulát jól lássuk. Akkor így behajolok. Bocsánatot kérek, így úgy, igen. Kerékgyártó Gyula vagyok. Elég mozgalmas életutat éltem meg ebbe a 31 év alatt. Tehát én is a szakmámba, bár nem tudom ti meddig dolgoztatok, bár elmondtátok, én 13 évig dolgoztam a szakmámba. Először műszakvezető voltam, utána a műszaki osztályon osztályvezető, majd likvidálták a céget, és utána a sógorom vállalkozásában dolgoztam. Ott volt a legtöbb pénz, de neki is valahogy nem sikerült a dolog, és utána úgy gondoltam, hogy mert van egy hobbim a régészet, majd erről is beszélek, tehát azon a vonalon akartam tovább menni, ilyen skanzen témába szerettem volna egy kis vállalkozást megvalósítani Jásságba, de megfúrták, és utána kénytelen voltam a lehetőségekhez mértem olyan munkát vállalni, amiben most is dolgozok, nyomdász lettem, tehát is van ilyen Úgyhogy ezt csinálom, de a nagy tervem az, hogy előbb vagy utóbb ez a skanzen megvalósuljon, mert ez idestova 30 éve csinálom, és olyan jelentős lelőhelyeket fedeztem fel a Jásságba és Jásságon kívül, ami nemzetközileg is ismertétette úgymond a nevemet már. Most is éppen egy olyan projektben vagyok a Egri Vármúzeummal, hogy egy új kiállítást csinálunk a kazamatában, és jövő héten jönnek el hozzám a kísérleti régészeti ilyen kis filmecskét készíteni a tevékenységemről, mert ott szeretnék a kiállítással egy időben ezeket a általam készített kísérleti régészeti dolgokat bemutatni, tehát itt kovát pattintok, kőeszközöket tudok gyártani, szép levélhegyeket, vagy ősi szövőszékeken szőni tudok, akkor tüzet tudok gyújtani olyan használt tárgyakkal, illetve bemegyek egy erdőbe, már is 2-3 kajat összegyűjtök, és akkor megspörölve tüzet tudok gyújtani, tehát tulajdonképpen egyfajta túlélő emberke is lettem, tehát hogyha kimennék a természetbe, egymagamra hagynálak, akkor nem okozna gondot. Egyébként én is egy kicsit spirituális beállítottságú is vagyok, tehát úgy néz ki annak idején, legalábbis ilyen látó emberek azt mondták, hogy én nem is idevaló vagyok, tehát valamilyen fentről Küldtek? Szürkéthez tartozó valaki vagyok, tehát én legalábbis. De hát ez meg volt a főiskolán is már. Aranyos vagy. Úgyhogy vezettem UFO klubot is a Jásságban, tehát nagyon jól működött, tehát összejöttek azok az emberek, akik Évike, nézzétek, hogy jó, benne van. Jól benne van. Úgyhogy ez egy idő után megszűnt, egyre kezelhetnél, majd utána Vedd át, mert én hogy lesz? témában is otthon kezdtem lenni, tehát az egészséges táplálkozás, természetgyógyászat, egyebek. Tehát én 13 éven keresztül vega voltam, tehát nem ettem meg a húsikát. Állja meg, és szerintem nagyobb robbanjal Nagyon lendülettel váltalak. Gyöngyike, Irén, Szabó, Gyöngyike, Irén? Igen. Berkesnek, Szabó. Az a lényeg. Na, hát akarok mindenkinek. Akkor addig állítsd meg szerintem. Megállítjuk.